Az Országos Széchenyi Könyvtár legfiatalabb gyűjteménye a fényképtár. 2007-ben alakult, és a történeti és egyéb gyűjteményei mellett jelentős a II. Világháború utáni és a 70-es, 80-as évektől számított jelenkori, illetve kortárs fotógyűjtemény is. A jelenkori fotóművészeti gyűjtemény története egy kicsit korábbra nyúlik vissza. Az Országos Széchenyi Könyvtár és a Magyar Fotóművészek Szövetségének együttműködésével 2000. decemberében jött létre. Feladata kortárs magyar fotóművészek alkotásainak gyűjtése, az alkotók tevékenységére vonatkozó dokumentációval együtt. Kiállítások szervezése, illetve a fotók digitalizálása hozzáférhetővé tétele a nagy közönség számára. A gyűjteményben helyet kapnak fotósorozatok, egyedi darabok és életművek is. Itt Benkő Imre 1989-es Ózdi sorozatából láthatunk válogatást. Mózer Zoltán és Nagy Lajos teljes életmű anyaga a gyűjteménybe került. Legutóbb pedig Fénár Tamás ajándékozta életművét a fényképtárnak. A jelenleg is aktív fotóművész folyamatosan minden aktuális kiállítási anyagát átadja az OSK részére. Az adományok mellett pályázatokkal és vásárlásokkal gyarapítjuk folyamatosan a gyűjteményt. A jelenkori anyagban alkalmazott, illetve művészi céllal készült fotográfiák egyaránt megtalálhatók. Szinte minden technika előfordul, és a hordozók terén is nagy a változatosság. Fekete-fehér nagyítások, vintázs, illetve későbbi kópiák, negatívok, színes diapozitívek, papír és vászon alapú munkák és digitális printek szintén. Különböző fotóhasználatok, különböző műfajok, sajtó, reklám, riport, dokumentum, szoció és művészfotó mind megférnek egymás mellett, sőt, sokszor egymást kiegészítve új jelentést nyújtanak. Nézzük például Wagner Margit fotósorozatát, Juhász Tomiról, a vak kisfiúról. A sokféleség jellemzi tehát ezt a gyűjteményt. Minden egyes darabnak saját értéke és minősége van. Gazdag vizuális jelentéssel bírnak, és a mindig jelenlévő időszak esztétikai, történeti kordokumentumaiként értékelhetők.